Na, sziasztok gyerekek, én Bence vagyok, és a mai napon color switchezni fogunk, de előtte megemlítenék 2 nevet, Gellén Virágot és Lakatos Laurát, mert ők az első 2 feliratkozóm, úgyhogy őnek is nagyon szépen köszönöm. Egyébként a kontroll fogjuk előről játszani, ezt végig játszani, csak nem ma. Ez 4 részben. Rész. Azt mondom. Nincs benne semmi ördöngösség. És tessék, kész is van. Úgyhogy jönnek így nagyon hálás, hogy még egyszer Lakatos Laura és Gellén Virágnak. Ki az ők barátaim is. Nekem van az ismertség köreimből benne van osztálytársak. Hoppá! Elrontottam, elnézést kérek. Itt törgetünk az út. Hogy már itt is vagyunk a célba. 10 rész lesz szerintem könnyebb. Némely gyorsan a searchingból. Szintén csak ennek pályára végig csak ülnöm kell. Most egyszer nyomogatjuk. Jöjjünk a pályára. Nem tudom, időmben, de egyszer úgy csinálom meg. Elnézést, nem beszélek olyan túl sokat. És hát itt is vagyunk a célba, 4-es szinten. Majd 10-esig megyünk el. Én szerintem mindenkinek jó lesz. Itt van csomó hirdetés van itt. Már 6-os szint megyünk, akkor látos vagyunk. Nem tudom. Wow. Na, itt a végig könnyű azért. De, és már kész is. Ez egy nagyon könnyű játék. Akkor már nehezebb azért. 22 járok itt. Azért nehéz. Ezt azt mondom. Ez Google Play-jel lehet tölteni. Ezért mondom, Color Switch néven van, aki nem játszott ezzel még. Egyébként nagyon sokan játszok ezzel a játékkal is. És szerintem is nagyon jó, hogy ajánlani tudom. Na, menjünk is. Kész is van. Hát minden, de már 4-es félnél. Úgyhogy szerintem most 10 lesz minden nap. Tudom, hogy itt nem akkor feltenni jövök. Ezt már eljöntottem. Látjátok, hogy ki tudom számítani, hogy milyen szín jön. Úgy.
következik a 10. film. Isten, ezeknek van. Látjátok. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!